Most megmutatjuk, milyen az, amikor hazamegyünk a szüleinkhez, és szóba kerül a házasság, tehát te leszel mi. Na kisfiam, megismertél valami jóra való kislányt? Mikor lesz az esküvő? Készíthetjük a pénzt. Szóljunk a rokonoknak? Főzhetjük a pálinkát. Hát meg se kérted, mi? Nem omlasz vagy azért. Ah. Ezzel a te korodban apád engem már rég feleségül vett, és te már meg voltál születve. Mondd meg neki, Feri. Én a te korodban már rég feleségül vettem anyádat, és te már meg voltál születve? Vénylegény leszel, porlevest eszel, és a tetvek fognak megenni egy garzon lakásban. Mondd meg neki, Feri. Vénylegény leszel, porlevest eszel, és a tetvek fognak megenni egy garzon lakásban. Soha nem fogom megérni, hogy megnősülj. Mondd meg neki, Feri. Anyád soha nem fogja megérni, hogy megnősülj. Mi a baj veled, kisfiam? Nem szereted a lányokat, nem vonzódsz a nőkhöz? Ah, mindegy kis szerelsz, szabad család, mindegy. Igen, ki fog rád főzni, mosni, vasalni? Mondd meg neki, Feri. Mit tudom én, ki fog etni? Pedig mindenki már hogy várja az esküvőt? Rokonok azt mondják, hogy nem tudod, hogy hát így, hát így. Igen, pedig milyen olcsón megkapnánk a csőgyárnak a kantinját. A jó hely. Tibi bátyádék ingyen zenélnének. Addig kijönnek a börtönből. Valami falusi menyecske, az is jó volna. Nem baj, ha csúnya. Ott van Erzsiket, az csattan ki az egészségtől. Nagy mellei vannak. Ott van Bözsiket, az jó tenyeres talpas menyecske. Meg van keze, lába. Hogy Mancikat, az a jéghátán is megél. Meszkimó. És aztán a gyerek is milyen jó lenne, nem lenne ilyen csend a lakásban. Fog bőgni. És akkor legalább én is oda költözhetnék hozzátok. Te is fogsz bőgni. Soha nem fogom látni az unokáimat. Anyád meg fog vakulni. Mi egész életünkben azért gürcöltünk, hogy neked jó legyen, és ez a hála. Igen, most ne beszélj többet, itt befejeztem, kész, nekem fontosabb dolgom is van annál, mint hogy itten. És ezt térítselek. Kezdődik a barátok közt. Köszönjük szépen, hogy itt voltál. Ha minden szombaton új videót szeretnél látni, kattints a nénire.